Balogh Máté és Tornyai Péter, Máté 6.3. Ez a darab tulajdonképpen ugye egy bibliai idézetet takar, legalábbis ugye a címe, ami következőképpen szól: te pedig, amikor adományt adsz, ne tudja a bal kezed, mit tesz a jobb. Ez az idézet tulajdonképpen magának a darabnak a kompozíciós eljárását is fedi, amennyiben a két komponista együtt, de egymástól függetlenül komponálta meg a saját szólamát, nevezetesen Tornyai Péter a jobb kezet, és Balogh Máté ugye nevéből fakadóan ugye a bal kezet. Mind a két zeneszerző a saját zeneszerzési eljárásaikat nagyon adekvát módon írta meg a saját szólamát. Tornyai Péter például egy zenén kívüli összefüggést alakított hangokká, a nevezetesen a koronavírus terjedésének statisztikai görbéje alapján ő írta meg a hangjait. Ezek ugye minden nap változnak, ezért az ő számára is meglepetés volt, hogy milyen hangok születnek ebből. Tulajdonképpen még mai reggel is kaptam még 4 hangot, amit bele kellett írni a kottába. Ez az ő szólama, a bal kéz, Balogh Máté szólama pedig a szerzőne nagyon jellemző szövegszerű, vagy inkább beszédszerű gondolkodást mutatja. Ő kiinduló pontja a következő volt: a történelemnek, a művészettörténetnek és a tudománynak a legfontosabb balkezes hírességeit vette elő, Newton, Kurt Cobain, Osama Bin Laden, Marie Curie nevét mondom el én tulajdonképpen a bal kézben. Ez eredményez egy nagyon erősen melodikus jellegű és deklamáló szólamot, ami erősen kontrasztot képez a Tornyai Péter által megírt szólammal, de ami benne nagyon érdekes, hogy a két predeterminált, tehát nagyon konkrétan és nagyon mívesen megírt szólam együtt mégis egy véletlenszerűséget alkot, és ez ennek a különböző nagyon szép összecsengései, amiket szintén a véletlen hozott létre, ez egy nagyon szép lírai, majdnem poétikus darabot eredményezett.